Az Annie Hall nem egy egyszerű romantikus film, inkább egy férfi kísérlete arra, hogy megértse a szerelmet és a saját hibáit. A történet főszereplője Elvi Singer, akit Woody Allen játszik. Egy neurotikus, túlgondolkodó elvált zsidó komikus, aki visszatekint egy korábbi kapcsolatára. Arra a bizonyos különleges kapcsolatra Annie Hall-al. Annie Diane Keaton alakítja. Rengeteg lélekkel, bájjal és igazi természetességgel. Elvi gyerekkora kaotikus, tele korai szexuális impulzusokkal. És akkor ott van Annie Hall, feltörekvő énekesnő, kissé szétszórt, kissé bizonytalan, néha a drogokhoz nyúl, amitől Elvi próbálja óvni. Kettejük találkozása teljesen hétköznapi, mégis mindent megváltoztat. Annie karaktere ikonikus lett, a férfias szabású ruháival Keaton csapásra divatikonná vált. A film különlegessége, hogy Elvi emlékein keresztül utazunk előre-hátra az idővel. Hol Annie-vel, hol más nőkkel látjuk, miközben próbálja megérteni, mi romlott el, és miért. A filmben megjelenik több híres színész, akik később lettek népszerűek. Jeff Goldblum, Shelley Duvall, Christopher Walken. Úttörőnek számított a negyedik fal áttörésében is. Woody Allen többször kitérőt tesz a néző felé. Sokan nem tudják, de Diane Keaton és Woody Allen egykor egy párt alkottak, és sokan azt mondták, hogy ez a film merőben táplálkozik az ő kapcsolatukból. A lezárás nem hollywoodi, nem sablonos, inkább valóságos. Annie nem akar vele maradni, még hogyha szereti is, új életet kezd New Yorktól távol, és elkezdi építeni énekesnői karrierjét. Elvi pedig megpróbálja a művészetben helyrehozni azt, ami a életben nem sikerült. Megír egy színdarabot kettejükről, de ott már jobban sül el minden. A film végső üzenete egyszerre keserű és gyönyörű. A szerelem mulandó, néha nevetséges, néha fájdalmas. De mindenképp szükséges, mert nélküle semmi sem lehet igazán élhető.